Közölt a munkáltató, hogy nincs szerződés, nincs kesztyű, mindenkinek egy szolgálat, egy pár, és akkor ennyi, ne vigyünk többet, mert nem ad. Hát ez úgy nem nagyon tetszett, mert volt olyan szolgálat, hogy elment két pár kesztyű is, mert elment. Itt munkavédelmi kesztyűről van szó? Munkavédelmi kesztyű, persze, igen, a munkavédelmi kesztyű. Az úgy működött, hogyha én végeztem 18.30-kor, ha nekem 17 órakor darabokra ment, mert tiszta víz volt, ha kiszállítottad, akkor tört el rendesen. Mondom, minősége nulla volt. Ketté tört, szétszakadt, újat jött ki belőle, szóval rettentő rossz volt. Szóltam a munkáltatónak, hogy forgalmiba vagy valahol olyan helyen, ahol éjszaka tudunk cserélni, délután tudunk cserélni, mikor már ugye a raktárban nincs senki, megoldható-e. Ígéret megvolt, ez természetes. Jó, rendben van, hozzák, itt lesz, szakadt cserélünk. Rendben is volt, ugye eltelt másfél hét. Jöttem éjszakásba, feljelentkeztem, a nagykönyvben meg van írva, hozom fel a kesztyűimet, én nagy boldogan, hogy ugye megígért a munkáltató, akkor csak lesz. Feljövök és akkor kérem itt az ügyeletes tisztet, hogy szeretném kicserélni. Kérdés, hogy mit? Hát mondom, kesztyű, munkáltató megígérte, itt lesz, cseréljük. Hát nincs. Na ugye itt telefonálgatott mindenki mindenkinek, nincs kesztyű. Hát mondom, a gyerekek, akkor egy megoldás van, nem veszed fel a munkát. Mivel, hogy nincs munkavédelmi felszerelés, amihez kell kesztyű, azt sajnos nem tudom végrehajtani. Ez meg is volt, úgyhogy én szépen visszamentem az őrhelyre, jelzést adtam, stb. Amihez nem kell kesztyű, azt mindent ugye megcsináltam. Reggel 6 órakor hív a munkáltató, hogy azonnal jöjjek fel a főnökséghez. Majd akkor meghallgatás, stb. Eljött a meghallgatásra, még akkor se gondoltam, hogy most ebből ekkora probléma van, hogy ha egyszer a munkáltató nem biztosít munkavédelmi felszerelést, akkor engem most deresre kell húzni, felnégyelni, és a tiszai négy sarkára kitűzni elrendető példának, de ez lett belőle. Eljöttem, hatalmas büntetést vágtak a nyakamba, ilyen fegyelmi, olyan fegyelmi, szóval már ott jártam, hogy kis ilyen kis rúgtak, mert a munkáltató nagyon azon volt. Mint utóbb kiderült, már mindenhol én voltam a téma, hogy ez a 276. senki paker, hogy mehet ezt megtenni, hogy ha nincs munkavédelmi felszerelést, amit a munkáltató nem biztosít, nem veszik el azt a munkát, amihez kell. Az volt a furcsa, hogy ugye engem fel akartak négyelni minden áron, és rá két napra forgalmában megjelentek a kesztyűk, megjelent a könyv, tudott mindenki cserélni, sőt, kiadtak még egy plusz pár kesztyűt, úgyhogy nem csak egy párat, hanem mindenkinek a nevén két pár kesztyű lett. Sokan azt mondták, hogy akkor is, sőt, még szakszervezeti tisztségviselők is, kollégák, hogy nem vagyok normális. Hát mondom, gyerekek, ha most ezt benyeljük, akkor legközelebb nem fogunk kapni ruhát, nem fogunk kapni sisakot, nem lesz meleg víz, nem lesz kész, semmi nem lesz, mert azt mondja, ha ezt benyeltétek, akkor semmit nem fogunk kapni. Mondtam, hogy ezt visszük tovább, mert se nincs, bíróság. És akkor ugye a bírósági tárgyalás, stb. Ugye ott a vasút kapott egy hatalmas pofont, mivel hogy minden, amit a vasút engem vádolt, hogy nem vettem fel a munkát, meg szabadáltam a munkát, meg fogalmam sincs, úgyhogy támadtak ott rendesen, hogy a nagykönyvben meg van írva, aztán minden, ami csak létezett, mindenből felmentettek, és akkor így maga a perköltség, minden a vasút életne, akkor úgy többen mondták, hogy nekem meszeltek. Mert most a munkáltató rá fog menni a mellemre, itt folyamatosan fog zaklatni, ellenőrizni fog, többiek is nagyon féltek, mert így a túlbeliek is, hogy na most minket fognak ellenőrizni, na csak a mi túrunkat fogják csesztetni, mindenben mi leszünk ott a sárosak, meg stb. És akkor így mondtam a többieknek is, hogy nem kell itt megijedni a munkáltatótól annyira, mert hogy hű, mert most mi lesz. Szakszervezet magasan kiállt értem, mert tényleg magasan, le a kalappal mindenki előtt. Magasan kiállt, és én mindig szoktam mondani, hogy azt a kutyát nem rúgdossák, amelyik hamis. Ha most én elkezdek sunyogni, és akkor ezt is benyeljük meg majd. Most elfogadtam volna ezt a büntetést, akkor azt mondja a munkáltató, azt csinálok ezzel az emberrel, amit akarok. Ha nyerünk, nektek is jó, ha nem, akkor meg úgyis engem rúgdossnak, úgyhogy ezzel nincs probléma. Így azóta mindenkinek mondom, hogy akár hány párra cserélhetünk, mert most is voltak itt nem olyan régen beszólások, hogy megint kevés a kesztyű, és akkor így kell mondani, hogy és adják. Szóval tudják, hogy ha nincs, akkor van itt olyan hülye ember, aki azt mondja, hogy nem dolgozik. Legyen. Ez a dolguk. Mert azt mondom, hogy kezelje az ember rugalmasan. Én megértem őket is néha, hogy most kell egy hét, két hét, hogy valamit megoldjanak. De oldja meg. De ha nem állunk ki magunkért, így is a tápláléklánc alján vagyunk, ha nem állunk ki magunkért,
eltaposnak minket. Eltaposnak. Végünk lesz, a utolsó ruhát el fogja tőlünk venni, mert nem érdekel az, hogy nekünk megvegye minden, amihez egy normális munkavégzéshez szükségünk van. Neki az nem érdekel, hogy most én nekem naponta csak vegyünk egy 500 forint egy kesztyű, hogy három párat cseréljek. Az 1500 forint, az neki kiadás. De kell, hogy idadja, és ki kell állni magunkért. Vannak itt nagyon tökös gyerekek, akkor össze kell állni 3, 4-en, 5-en. És akkor mindenki írja le. Most itt van nekünk ez a súranó dolog. A súranó bekerült ugyanúgy vissza, mert ezelőtt pontrendszerre kaptuk, bekerült ugyanúgy vissza a munkavédelmi cuccba. Ugye, és akkor hoztak nekünk olyan súranót, ami orvetétes. Na már most, aki kocsik közt bújkál, egy fél órán belül ketté vágta a lábfejedet. Annyira rosszak. És srácoknak megemlített, mindenki mondta, nem lehet benne dolgozni. Megemlítettem a srácoknak, ugye most már mindent leírunk, mert én mindig azt hittem, hogy a szónak súlya van. Tévedtem, nagyon tévedtem. Nem mindent le kell írni. 30-an aláírták. Érdekes módon. Azelőtt a kesztyűtében egy ember nem merte volna aláírni. Ez komolyan, egy nem merte volna aláírni. Most mindenki, minden turba, az a 6-8-10 ember jött. Jó, van igazad van, Laci, és leírtuk eseménykörbe, aláírták. Rendezőbe dettó. Ott is hát meg sem mertek ezelőtt mukkanni. És ennyi kellett hozzá egy egyszerű per, nem volt mondjuk egyszerű, így egyszerű, egy per, ugye több tárgyalásunk is volt, de látták, hogy ki lehet belőle úgy jönni, hogy nem bántják az embert. És hát egyre többen vagyunk, mert egyedül engem nem bántottak. De mikor vagyunk 10-en, akkor kit fog bántani? Ha vagyunk 20-an, kit fog bántani? Ha már 50-en vagyunk, akkor mit csinál? Szóval minél többen vagyunk, annál jobb. És ki kell, egymásért ki kell állni. Nem csak magamért, ezt nem csak magamért csináltam. Az egész csapatért. Mert dolgoztak úgy emberek, hogy az ujja kilógott a kesztyűről. Azt most dupog, mit csinálják vele? Testvér, tedd le, írjunk róla a papír, vagy ne állj munkába. Ha én elkezdek akkor dolgozni, abban a szétszakadt nyomat kesztyűben. Itt hideg is volt, megmondom esetén, ilyen havas eső. Csúszom meg az a csavarkapocs, szakíts el az ujjam. Abban rossz kesztyűben. Úgy megvágott volna a munkáltató, hogy rotyog, mert miért nem cseréltem. És ha balesetem történt volna az első, amit mond, hát minek álltál szolgálatba? Mert ugye az egyéni munkavédelmi felszerelés az én sarom. Sisak kesztyűsúranú, megfelelően, stb. Úgyhogy mindenki engem cseszett volna meg, és nem kicsit. Nem kicsit. Sőt, akkor talán az állásomba került volna. Lehet így dolgozni. Lehet így. De ha nagy Isten van, ami történik, és mindig akkor történik, mikor nagyon nem kellene, kész úrviát oldott az embernek akkor. Akkor már biztos, hogy jöhetek én akkor ide a szakszervezethez, mert nem tud-e kiállni mellettem, mivel hogy én csináltam egy hatalmas gondot saját magamnak. A munkáltató pedig biztos, hogy nem áll ki mellettem, mert az egy hiú ábránt, hogy azt mondja ő, hogy hát igen, mert nem volt, nem, hát ő a saját maga ellen úgy sem fog beszélni. Itt az a gond, ez ugyanúgy van mindennel, akár a kalózokhoz is, hogy mondtad, elviszed egyelőre a vonatot, ess le vagy üss el valakit, míg élsz börtönbe leszel. Essen el valakit, minek a munkáltató első az lesz, minek vitted el. De ha nem viszed el, akkor kirúg.